Máté Szalka elavult Kátyus útjait 3,75 kilométeres szakaszon újította fel a város önkormányzata egy építőipari Kft. Együttműködésével. Az új utakon járunk elnevezésű projektben a belterületi szakaszok javítása történt meg, az útfelújítás pedig mindig aktuális, tette hozzá Hanusi Péter polgármester, aki reméli a közeljövőben a külterületi utak burkolatát is korszerűsítik. Nagyon fontos volt ez több szempontból is. Lehet, hogy ha azt mondom, hogy ez 3,75 kilométer, tehát majdnem 4 kilométer felújítása volt, illetve plusz 206 méter új útépítés. Ez önmagában így nem biztos, hogy azt mondják az emberek, hogy ez mekkora lépés, de hogyha elmondom azokat a helyszíneket, ahol ez történt, ahol például most állunk az ipari úton. Az ipari úton gyakorlatilag nagyon töredezett, kátyus, folyamatosan javítgatott útfelület volt. A felújítás során összesen 32.000 négyzetméteren 3.500 tonna aszfaltot használtak fel, több mellékutat is kijavítottak, az iskola közelében pedig egy 205 méter hosszú összekötő utat építettek. Ez az ipari út volt a projektben a legnagyobb és legnagyobb jelentőségű mű. Ezek mellett elkészítettük a József Attila közt, Hodászi úton építettük újra, illetve elkészítettünk több gyalogos átkelő helyet, forgalomtechnikai beavatkozásokat végeztünk, buszoblöket helyeztünk, gyalogos korlátokat. A felújítás nem csak az itt lakók életét könnyíti meg, a gazdasági életre is pozitív hatással lesz. Azt gondolom, hogy amikor a befektetők ide jönnek, és látják, hogy egy normális úton lehet megközelíteni azt az ipari centrumot, azt az ipari parkot, annak a mellékutcáit, ahol ők szeretnék az üzemeiket, a beruházásokat elhelyezni, azt gondolom, hogy ez egy pozitív kép. Ezt meg fogja utána, illetve követni fogja a tárgyalás, megnézik az infrastruktúrális, illetve a különböző szolgáltatásokat, víz, gáz, villany, szennyvíz, de azt gondolom, hogy az alapinfrastruktúra mindig az út, a megközelíthetőség. Máté Szalkának, mint gazdasági centrumnak kiemelkedő szerepe van a térségben, ami ezentúl még jelentősebb lesz, hangzott el a projekt zárón.